Ez alkalommal egy szintén egy apró süteményt mutatunk be, fogunk megsütni, aminek az a neve, hogy főtt tojásos margaréta. Ehhez szükségeltetik nekünk szintén 25 deka liszt. Átszitáljuk. Könnyebb legyen a sütemény, levegősebb. Hozzáadunk egy fél kiló margarin, a fél kiló liszthez. Én szeretek lereszelni, mert egyszerűbb és könnyebb szétmorzsolni a lisztet. Ez egy gyakorlatilag egy eléggé zsíros sütemény. Szinte egy linzer tésztának az alapja. És miért főtt tojásos? Mert a tojások sárgája nem nyersen adódik hozzá, hanem főve, amit szintén lereszelünk. Azt már egy vékonyabb szűrőn is reszelünk, vékonyabb lyukú reszelőn reszeljük le, nem a mi a margarint reszeltük. Porcukrot adunk hozzá, hogy húzzák a porcukrot. Össze kell törni, hogy ne legyen darabos. 2 darab vaníliát adunk hozzá. Egy-két csipet sót. És az egészet jól összedolgozzuk gyúrható tésztává. Adunk hozzá maximum 1 kanál tejfelt, hogy összeálljon a massza, hogy könnyebben lehessen kinyújtanunk. Meg is könnyebben nyújtható, gyúrható, könnyű, lézer alapot kapunk gyakorlatilag, amire gyorsan kell dolgoznunk, mert különben nagyon ellágyul a tészta. Egyszer kész. Az összedolgozott masszát, alapot, lisztezett gyulótáblán egy kicsit megnyújtjuk, és kettébe osszuk. És nyújtjuk. Azért kell ketté osztani, mert az egyik lyukas lesz, a másik pedig sima.
ügyesen kell vele dolgozni, mert szeret leragadni. Nem nyújtjuk vastag vagy vékonyra, hogy legyen egy kis vastagsága. Így. És most ilyen formácskával, margaréta formácskával kiszaggatjuk. Egyszer ilyet tele szaggatjuk. Mindjárt mondom, hogy mi lesz a következő. És egy lyukat vágunk. Közepébe. Egy gyűszűvel. De ha van valakinek direkt lyukatója, akkor ki lehet azzal is lyukatni. Hogy egyformán legyenek, ezért kell fele-fele arányban sütnünk az alját és a tetejét szintén. Meg lehet lisztezni egy kicsit a gyűszűt, hogy ne ragadjon bele a tészta. Könnyebb legyen kivenni. Úgy érezzük, hogy az egyik része vastagabb, nyugodtan után lehet nyújtani. Na. Két tojás fehérjét, 10 deka cukorral kemény habbá kell vernünk, de egyszer csak egyedül magába verem. Egy nagyon pici sóval. Zsákba töltjük. Ilyen zsák. Kis pöttyöket nyomunk rá. És dióba, drá dióba megszórjuk. Még csak sütjük egy kicsit, inkább száll egy kicsit, egy olyan 15 percig.
következő művelet, hogy egy piros, édes lekvárral összeragasszuk, és ugye kezdünk, hogy így a tetejére feljöjjön a lekvár. És természetesen akkor már, mikor kihűl a sütemény mindkét része, akkor ragasszuk őket össze. Sok kis apró munka van vele, de azért a gyerekek nagyon szeretik, kedvelik, szép, mutatós és finom. És ami a lényeg, sok-sok szeretettel készült. Jó étvágyat hozzá mindenkinek. Próbáljátok ki, nagyon finom.